Mi történt legutóbb a Totál Dráma szigetén? A gyilkos sügérek végre győzelmet arattak a víjogó hörcsögök fölött. Volt ott horzsolás, könnyezés, életveszély és veszélyes szövetségek. És végül Noah volt az, aki a rövidebbet húzta. Ezen a héten újabb feladat vár a versenyzőkre, hogy eldőljön. Ki az, aki hajón utazik Loser falvára, ahol a lakosság létszáma immár 4 főre emelkedik? Kisüllyed el és kerül feljebb, kiderül a Totál Dráma szigetén! Király a tábor, a hely sirály, a kaja gáz, de az sem fáj. Ha az a kérdés, hogy mi lennék, már habozás nélkül felelnék. Vár engem is vár, hogy hinnéd. Ragyog a nap és hűs a víz, itt soha másban meg nem bíz. Nem kell magad senkinek kiadni, utolsónak lenni. Mert vár engem is vár, hogy hinnéd. Híres akarok, híres akarok, híres akarok lenni. Híres akarok, híres akarok, híres akarok lenni. Totál Dráma sziget. Na jó, ez már minden határon túlmegy. Az utolsó csepp Barnitónak is lőttek. Hű, azon mód elbőgöm magam. Netán ki kéne mennem a napra, az igazira. Tudod, milyen ráncos és löttyet lesz attól a bőr? Ó, totál tisztában vagy vele. Jól van, táborlakók! Elég a szundikálásból! Mutassátok meg, milyen fából vagytok faragva! Csak nem egy musicalt fogunk megtekinteni. A musical írtóéri, főleg amelyikben énekelnek és táncolnak is. Gwen, foglaltam helyet. Köszi. Ó! Au! Au! Mindenkit üdvözlök a vadonatúj, luxus, igazán természetközeli amfiteátrumban. Oké, az elti próba a táborok kedvence. Tehetségkutató! Király! Állat! 8 órátok van kiválasztani a 3 legtehetségesebb tagot. Ők képviselnek benneteket a műsorban. Ének, tánc, trükkök, mindent szabad, ameddig törvényes. A zsűri egymagában a hajdani tehetségvadász, néhai DJ, zenebohóc és hajdani replegenda, Séf nagymester, aki a tetszését úgy jelzi majd, hogy megnyomja a sefométert. A vesztes csapat ma este hazaküld egy embert. Hajrá! Oké, én vezetem a csapatot, tehát a következőképpen működünk. Állj, ki mondta, hogy te vezetsz? Hát ő, az előbb. Lindsay, Bess, meg én szavaztunk, győztem. Fenyegetésre szavazni nem igazán demokratikus. Hé, szereztem még egy muffint. Trent, szerinted lehetek főnök, ugye? Felőlem, bátran. Klassz. Bess, Lindsay meg én leszünk a zsűri. Tök mindegy. Te is beszállsz? Kétlem. De neked indulnod kéne. Hallottalak múltkor a mólónál. Pöpec voltál. A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z! Ilyen! Ez baromi kafa volt. Ilyet nem csinálunk a versenyen, ez undorító. Tudod, milyen nehéz elböfögni egyszerre az egész ABC-t? Beethoven ötödikje is simán megy! Jaj, Owen! Hol töltöd az idődet? Akárhol, csak nem itt. Öcsém, ez elég gégyik.
Köszönöm. Ó, arra szavazok, hogy Heather kerüljön be. Én támogatom. Olyan kedves tőletek. Na jó, ezek szerint benn vagyok. Akkor tartsunk szünetet. Kérnék tőled valamit. Tudsz hallgatni? Te jó Isten, feltétlenül. A nővéremre Randin jött rá a hasmenés, én vittem neki a WC papírt, mert az étteremben egy szálember sem volt, és bent rekedt a budiban, de egy léleknek sem árultam el. Ó, hoppá, bocsi, Póla. Gwen valami súlyos húzásra készül. Azt szeretném, ha követnéd és jelentenél. Hogy komoly, igen, súlyosan unalmas. Ez nem unalmas. Jól van, indulhat. Van még? Én 20 percig tudok kézen állni. Figyú! Jó, ez zsiraf lenne egy majomtól, de nem hinném, hogy erre van kereslet. Következő. Tovább. Lindsay, jelentkezz! Mire jutottál, vétel? Lindsay, merre vagy? Már is megyek, kivét. Hát, azt hiszem, hogy Jeff, DJ szalagjai meg a te szólód. Haver, benne leszek a tévében. Már is benne vagy a tévében. Ez igaz. Szevasztok, parasztok! Úgy hívom ezt, hogy a csörgő kígyó gyűrűzése. Nézd a szemembe, mit látsz benne? Na. Mennyei! Biztos, hogy nem lesz bajod? Semmi vész, sokat gyakoroltam. Sose tanultam meg, hogyan kell elkapni. Skacok, ég a csipkebokor. Oké. Akkor hát indulok én, Trent és Justin. Van ellenvetés? Mibe firkálsz? Naplóba! Kopd le! Ó, világos. Magánügy, mi? Én megértem. Ja, klasszul. Mit nem értesz abból, hogy kopj le? Mi vagy te? Pervers Zoli? Nagyon fincsi az illatod. Csupán szappan? Meg se kérdezném. Figyelj! A szezon első párocskája. Na, most aztán bazira beindultunk. Majd úszok, hogy lehűtsem magam. Ben, várj meg, veled tartok. Persze. Azaz, mindegy. Te maradsz. Megkeressük a naplót. És? Tényleg képes 20 percig kézen állni? Fogadunk, hogy igen. Ó, na! Én is részt veszek benne! Ja, ez gyakorlatilag lehetetlen. A téteket. Oké. Tehát 20 perc. Mérés. Indul!
Jaj, ne! Te hegedűgyilkos! Nem volt szándékos. Biztos tehetünk még valamit. Te állj őrt, és ne feledd, ha Gwen közelít. Riasz! Oké. Időnként távol kell kerülnöm mindenkitől, tudod? Egy kicsit mindannyian az őrületbe kergetnek. Nos, majdnem mindannyian. Rohadt egy hely! Pazarhúzás volt. Na, pazar volt. Na jó, ha én titkos napló lennék, hová dugnának el? Csögven! Gwen! Te vagy az? Szia! Mit keresel itt a kunyhó tornácán, Gwen? Esetleg éppen bemennék a kunyhóba. Ó, tehát szeretnél bemenni a kunyhóba. Ez nagyon érdekfeszítő. Várj! Várj, állj meg! Netán, együtt napozhatunk. Azt tudni, hogy totál rád férne. Ez az! Nyakon csíptem! Odébb kocogsz, vagy kivágjalak, mint a macskát? Próbáld meg, de jártam harcművészetre. Jól van, bemehetsz. Nézd, Gwen visszajött. Szióka, jó volt az úszás? Ti miben mesterkedtek? Semmiben, csak pihenünk a nagy műsor előtt. Te mindig ilyen gyanakvó vagy. Igen, ciki. Oké, tudom, hogy nem vagyok olyan, mint te a hegedűvel, de ebben jó vagyok. Bridget, hogy sajnálom a balesetet, de azért neked is jut 15 másodperc a hírnévből. Mire célzol ezzel? Semmire. Senki se vágna alá a csapatának, ha csak nem él, hogy ő jönne. Hé, lehet, hogy a hörcsögök így csinálják, de a sügérekben sokkal több a tartás. Csapatként. Hát, akkor csapatként fogtok veszíteni. Ó, és csak lazán a chipszel, ha nem akarsz elsüllyedni a szörfdeszkáddal. Egy csomó zavaros fejű lúzer. Olyan könnyű, hogy alig okoz örömet. Alig. És most következik a helyi Ki mit tud döntője! Üdv mindenkinek! A Vavan Akvatábor leges-legelső Ki mit tudján! Ahol 6 versenyző virít abból, amiben ott van a szeren. Vagy legalábbis próbálják nem leégetni magukat. Először a víjogó hörcsögöktől. Justin következik! Justin! A dögösre 2 kifejezés is létezik, Just és Tin. Annyira menő, srác, hogy le tudnám smárolni. Mert olyan jó csapattárs. Ó, ezt miért mondtam? Oké, gőzöm sincs, hogy mi volt ez. De hű, úgy mozogsz, mint egy libikóka! A gyilkos sügérek első embere. Nagy tapsot kérek a nagy hapsinak! DJ-nek! Kecses és mégis férfias. Lássuk, mit gondol róla a shiftmester. Nem sokat. 2 mentek és még 4-en jönnek, de egyelőre még a hörcsögöknél van a víjogás joga. Most következik Trent. Húzd bele, cimbora! Ezt egy szívemnek nagyon kedves lénynek ajánlom. Azt mondják, csak ennyi jut nekünk, és hogy ez totál kiszúrás velünk. De úszunk a napban, gatyában, kalapban, és csak mi ketten leszünk. És nem teszünk más, csak azt, és hadd mondjam meg, mi lenne jó.
Bár ha meggondolom, nincs arra szó. Sirály volt! Bírom a stílusod, Töki. Akárcsak a séfmester. Jól van, ennyi nyalizás ez évre elég. 3 oda és 3 vissza, és egyelőre a gyilkos sügérek pofára hullanak. Nagy tapsot Bridgetnek! Biztos, hogy ez menni fog? Mindenképpen. Jól vagyok. Tényleg. Eltalált! Hány le a saját pasidat! A saját midet, Lindsay? Nem pasit mondtam. Takarítást kérek méghozzá minél sebesebben! Addig is levezetésképpen rövid szünet következik. Nem is rossz hazamenni. Lenne meló a szörfkölcsönzőben. Mindenkit üdvözlök a helyi Ki mit tud döntőjén! Innen folytatjuk, oké. Amilyen különös a világ, Bridget előadását a séfmester 2 dögerős pontra értékelte. De a víjogó hörcsögök már eddig is vezettek Trent szerelmes számával. Így ne is húzzuk az időt, hanem lássuk a következőt, Heathert! Eredetileg táncolni szándékoztam, de helyette a csapatszellemet szeretném fényezni némi idézettel. Sose merné. Szóval Gwen szavaival, amiket én adok elő, íme. Oké, próbálom nem észrevenni, de akkor is olyan édi. Ha postán lehetne rendelni egy pasit, akitől totál el lennék olvadva, ő lenne a jelöltem. Mi egy húron pendülünk. Nagyjából ő az egyetlen, akivel itt szót tudok érteni, és bár tudom, hogy közhely, de szeretem a gitáros fiúkat. Várj, én nem gitározom. Köszönöm. Ez durva volt. Bazi durva. És most jön az est utolsó fénypontja. Jeff képes lesz ledolgozni a hátrányt. Komolyan kétlem, de kiderül. Ó, a gördeszkának reszeltek. És most? Valaki mást kell küldenünk, vagy megint veszítünk? 2 hét és szét belepte a tacsod. Akkor nem marad más, mint Tyler, Duncan vagy Harold. Tudjuk, hogy Tyler bukta, de Duncan mihez is ért? A saját koponyáját karcolja bele egy fába? Mi lesz így velük? Csak vágj bele, Harold! Végül is mit veszíthetsz? Kóser! Kóser! Mi? Kóser! Ennyi. Úgy jár a szád, mint egy dobgépnek. Nézzétek, séfmester kijelölte az est győztesét. Habár náluk volt a vezetés, a víjogó hörcsögöket végül lelépték a sügérek! Harold, ez elképesztő volt! Isten vagy! Ami a víjogó hörcsögöket illeti. Válasszátok ki a lúzert, és viszlát a tábortűznél! Azt mondják, hogy búvó voltam. Nem számít. Justin ellen kellett 4 szavazat. Lindsay meg Beth már megvolt, Easy eszelős. És Owen laza falat. Laza falat?
Pusz mindenkinek egy különleges nap estén! Zene, dráma, hányás. Csak egy májva cukor maradt a tányéron. Justin, megint megtudtuk, mennyit számít a külcsin. És Heather, tele vagy meglepetéssel. De nyílt színen felolvasni egy másik csaj naplóját? Hát, öcsém, ez szigorú. Állítom, hogy ezt csúnyán elszúrtad. Ó, mindegy, csak add ide a májva cukromat. Justin, személy szerint úgy vélem, hogy ez tévedés. De ma este a külcsin magában nem volt elég. Az utolsó májva cukor birtokosa Heather. Próbálj sietni, már vár a Balek hajó. Szevasz, tavasz! Hogyha ez a gonosz kis tehén azt hiszi, hogy ezt is megúszza, jól pofára fog esni. Azt mondtad, hoztál magaddal vörös hangyákat? Igen. Álmodjatok szépeket.